A közösségi ikonok neve elég egyértelműnek tűnik, de érdemes még róla beszélni. Egyúttal itt meg tudom mutatni, hogy milyen az, amikor még nincs levédve az, hogy a cím ne legyen látható. Tehát most véletlenül valaki bekapcsolja, akkor megjelenik teljesen fölöslegesen. Itt konkrétan az ikonok közül most egyik sincs aktiválva, egyelőre csak a Facebookot bekapcsolom, és látszódni fog a probléma. Tehát ez nem csak hogy fölösleges, de abszolút hibás is. Ugyanakkor, hogyha lent használjuk, például ha a láblécben lenne egy közösségi felsorolás, akkor ott még talán lenne is értelme, majd erről később még beszélünk, illetve hozzányúlok ez az egész működéshez, most egyelőre kikapcsolom. És akkor lényegében ezek eddig ténylegesen közösségi oldalak, vagy mondjuk úgy, hogy különböző népszerű weboldalak, és ide elsősorban olyanokat kell írni, ami egy külső cím, tehát nem a www.akármi, nem tudom miért mondtam a www-t, a www. Az egy teljesen hibás dolog, az egy nagyon régi rossz szokás, csak olyan sokan használják rosszul, hogy én is újabban kezdem átvenni, szóval a www nem kell soha sehová. Érdekes, hogy a Facebook is felkínálja, de valójában helytelen és fölösleges. Remélem attól még így fog működni a rendszerük. Jó, tehát nem dumálok ennyit. Most ez aktív, rá van mentve. Szép magyarosan. És hogyha itt rákattintunk, akkor működik. Illetve az a fontos még, hogy mikor rákattintunk, akkor nem a saját oldalunk helyére tölti be, hanem egy új ablakban nyitja meg. És akkor a legfontosabb dolog, tudjuk szabályozni, hogy melyik ikon jelenjen meg, ha szükséges, az ikonokat le tudjuk cserélni, de olyanokat választottam, amik normálisan néznek ki, meg úgy amennyire lehet egységesek. Itt mindjárt látszódni fog a teljes ikonsor. Ha szükség van rá, akkor persze bővíthetjük még. Csak általában ezek a leggyakoribbak, és akkor ez a két utolsó, ez kivételesen működik, ugyanis ez nem visz át máshová, nincs olyan, hogy térképgyűjtő aloldal, vagy ilyesmi, hanem ez a kapcsolat részen belül tudna például odaugrani a térképhez, hogyha lenne. Vagy maga az e-mail ikonra kattintva ugrunk el a kapcsolat almenüponthoz. Tehát ide elsősorban ilyen HTTPS akármiket kell bemásolni. A két alsóhoz pedig igazából hozzá sem kell nyúlni, hogyha a kapcsolat, a per kapcsolat aloldalon érhető el. Fönt a térkép, meg üzenetküldés, meg egyéb feliratok nem látszódnak. Az előbb talán említettem, hogy ez azt a célt szolgálja, hogyha nem ilyen minimális nézetben vannak ezek az ikonok, hanem például lent a láblécben soronként egy, akkor ott az ikon mellett a nevet is érdemes kiírni. Mint itt például a legfelsőnél, hogy ez lenne a látható név, és akkor tudja a felhasználó, hogy hová fog érkezni. Most egyelőre kikapcsolom az összeset. És akkor így maga ez a sáv el is tűnt, hogyha pedig lentre is szükséges lesz, akkor az vagy egy másik modul lesz. Igen, az egy másik modul lesz, majd beszélünk róla.